Kedves hallgatóság, magyar honfitársak, családi körökben szeretném elszavalni a saját költeményemet emigrációba 50 év után, emlékezésképpen a régi magyar 56-os forradalomra, ahol nagyon sok honfitárs életét vesztette a szabadság küzdelemébe. Hol a Duna-Tisza kanyarok, az Alföldön csendesen, hegyek, völgyek határolják, rajta öreg fenyvesek. Zöld mezők és patakok szemünk elé tárnak, dolgos ember lakja ezt, a gyönyörű hazánkat. Hazánk gazdag, s nem szegély. Sok-sok nemzet tudja ezt. Harácsoló barbárbanda gyalázta és lopta meg. Özönlött a barbárbanda kis hazánk földjére, bátor népünk küzdött, harcolt, fürdött saját vérében. Hol a tatár, hol a török, pogány fajzat lett az úr. Istentelen bérenc népség adót szedett bitangol. Ne hagyd magad, ős magyar nép, tanították apáink. Harcoljunk a vörös ellen, mert itt vannak megint. Kérjük Istent segítségül, segít majd e nemzeten. Zsarnok népnek itt a földön édes gyümölcs nem terem. Forradalom megszületett egy októberi délután, parlamentben kitűzhettük Kossuth Lajos zászlaját. Tüzet nyitott dübörögve gyilkos tankok tornyai, pár nap múlva szabadságunk láttuk porba hullani. Gyilkos bitók akasztották bátor népünk fiait, vörös csizmák taposták le szabadságunk vágyait. Gyászos anyák, könnyeitől nedves lett a drága föld, börtön s kényszer árnyékában vörös csillag tündököl. Talán egyszer megint eljön szabadságunk órája, harácsoló vörös horda nem lesz préda tanyája. Gondolatunk viszi a szél tengeren és bérceken, Duna, Tisza, eszünkbe jut kedvesen. Kérem szépen. Ez Nagy László költeménye volt. Dél-Afrikába és Namíbiába. Itt szavalta a Feri bátyánknál el ezt a nagyon megható történetet.